Szomorú szamuráj, csak harcolj értem, a szerelem vár. Szomorú szamuráj. Köszönöm szépen. Mondtás, hogy csinálnom abban, hogy ezt meg lehetett, hajrá, figyelj. Én nem tartalak vissza. Imádlak, a szomorú szamuráj, csak harcolj értem, szerelem vágy. Szomorú szamuráj. Ja, hogy jó, most a Tájföldről, csak én meg átutattam, hogy Tájpó az Hongkongban egy megye, vagy terület, vagy tartomány, vagy mi az. Azt hittem, azért mondtad a Tájpó földet. Jó, mindegy, lényegtelen. Szomorú szamuráj, csak harcolj értem, a szerelem vár. Köszönöm szépen, végérted. Annyira remélem, hogy a Nikolász megy haza. Szomorú szamuráj, csak harcolj értem, szerelem vár. Szomorú szamuráj. Köszönöm szépen, ismételtem miért. Na, jó romantikázást. Ó, bazd meg! Szomorú szamuráj, csak harcolj értem, a szerelem vár. Szomorú szamuráj. Így van. Tehát az ázsiaiak nem annyira jól főznek rist, nem rizsfőzőben. Jaj, szomorú szamuráj, csak harcolj értem, a szerelem vár. Szomorú szamuráj. Vagy most VFD-d mi van, hogyha csak behúztalak a csőbe, és tudtam, hogy ez a kedvencet, csak elküldettem veled. Amúgy nem, tényleg elfelejtettem. De ha lett volna eszem, akkor biztos azt csináltam volna. Nem tudom, mit kezdtem elmondani már egyébként. Ez is egy baszott drága, elvileg nagyon jó márka volt egyébként. Úgyhogy aztán... Szomorú szamuráj, csak harcolj ért... Szerintem VFD-d, mikor elkezdek sokat beszélni, akkor direkt benyomja a szomorú szamurájt. Nem, én nem. Azt jól meghúztad, akkor ma. Ha fenn volna költözik Kobak, akkor bevállalom az utat BP-re összeget. Szomorú szamuráj, csak harcolj értem, a szerelem vár. Szomorú szamuráj. Remélem jól vezetve érted a műsor. Hogy a Magyarország legismertebb, meg legrégebbi filmes podcastjébe talán. Vagyis az egyik... Szamuráj, csak harcolj értem, a szerelem vár. Szomorú szamuráj. Szóval... Ugye csak egyszer van egy ilyen lehetőség előadni magam. Ez nekem se alapból jön. Tehát, ami miatt én képes vagyok itt ülni, és viszonylag összeszedettebb, ez most túlzás volt, konzisztens módon beszélni, mondatokat formálni, és érthető módon megnyilvánulni. Szomorú szamuráj, csak harcolj értem, a szerelem vár. Szomorú szamuráj. Na, így VFD-t jelezte, hogy fogjon be a számot. Kár, hogy most nem raideltek be. Jönnek 2000 ember, és azt néznék, egy bajszos bácsi rózsaszínű üveget mutogat, és aztán kitakarja a játékot. Igen, meg mindig, mikor betonáltál, vagy benyomod a szomorú szamurájt, akkor elkezdi felhangolni énekelni, és megszakítja, amit éppen mond. Starbucks-os Blackpink Super Special akármi Lófasz Edition. Ezt rendeltem Starbucksot, tehát nem bementem és vettem a boltba, nem rendeltem házhoz. Tudom, nagyon burzsúly voltam, de ahhoz nap éppen muszáj volt.
Szóval rendeltem Starbucksot. Volt még ilyen Blackpink Special jégkásájuk, talán valami. Ilyen epres csokis jégkása. És elvileg ugye külön feláras az, hogyha ilyen tumblis verziót vettél. Én nem vettem ilyet, tehát ilyen sima alap. Ráadásul le is volt akciózva, mit tudom, azt hiszem 50% kedvezmény volt a 50% kedvezmény volt a izére. Arra a Blackpink-es epres csokis italra, jégkására vagy mire, és küldtek egy ilyet felé, úgyhogy van egy ilyen nem is. Senkinek nem kellett még, úgyhogy itt van. Na, köszönöm egyébként. Kobak, vagy nem Kobak Vév, de ismét jelzett, hogy sokat beszélek. Így vissza is térek a játékba. Tényleg horror gameben. Hát utoljára a Harry Potter, ez eléggé horror volt. Hát vagy a Last of Us 2-t azt nyomnám szívesen. Így sokkal jobb lett a stream. Most elfelejtettem visszaállítani, fogadjuk. Ó, Istenem.